10 percre a Schönherz kollégiumtól létezik egy hely, amelyet egyesek még csak hírből ismernek. Az egyetem, bár elsőre csak épületek sorozatának tűnhet, valójában egy élő, lélegző ökoszisztéma. Egy világ, ahol a túlélési ösztönt a kávé fűti, a természetes kiválasztódás pedig krediteken alapul. Itt helyi őslakosok, a homo academicusok élnek és mozognak, akiket semmilyen más környezetben nem fedezhetünk fel. Az egyetemi dzsungelben minden fajnak megvan a maga túlélési stratégiája. Egyesek a koffeinben bíznak, mások pedig az etanolban. Az egyetemista egy különös faj, ő egyszer alkalmazza mindkettőt. Ahogy a nap felkel az épület ablakain, megjelennek a legmerészebb egyedek. Ők a hajnali hódítók, vagy csak félrenézték az időbeosztásukat. Az első óra elkezdődik, a Homo eloadicus megkezdi szertartását. Ez a terem egykor 400 hallgatónak adott otthont. Ma már csak digitális technika előadás zajlik itt. A csend olyan mély, hogy hallani lehet, ahogy a tanulmányrendszer összeomlik. Ez az egyed az evolúció során egyetlen képességét tökéletesítette ki, az órakezdés másodpercre pontos időzítését. Ezen az órán már egy újabb élőlényen is megismerkedhetünk, a Homo hallgaticusszal, akik lassan előbújnak rejtek helyeikről. Egyesek szerint a Homo hallgaticus a fejlődés csúcsára ért. Ez a példány egy alternatív evolúciós útvonalat választott. A felnőtté válás tűzpróbája az első nagy ZH megírása. Itt, a padok mélyén megfigyelhetjük a Homo hallgaticus egy ritka és alig dokumentált alfaját, a Homo improvisalust. Túlélési stratégiája a szerencsén és szomszédai papírjain alapszik. Ahogy a nap tovább halad az egyetemi dzsungelben, új ragadozó lép a színre. Egy másik tanár, de a cél közös, elmondani valamit, ami senkit sem érdekel. A tudományos világban kevés jelenség olyan összetett, mint a tanári táblatörlés. De nem sokan tudják, ez valójában egy párzási tánc. Egy precíz, majdnem rituális mozdulatsor, amely minden egyes pillanata egy... És ez volt az ősrobbanás története.